Elfényképeztek, amikor hánytam. Ja, csak kameráztunk tényleg. Raktam én valahol ószert a kezedbe? Meg tampont. Mindeket én voltam. Tudom. Azért látom. Ha biztos is tudnám, hogy le tudom köpni innen a kamerádat, és nem köpnék meg, akkor leköpném. Kérsz még egyet? Mármint paprikát. Értem, nem kell. Edd meg, én nem kérem. De bealaptál. Beletörtem. De ekkora? És kérlek meg. Mondom, hogy rápakolom. Egyet mellé, egyet jó kezel. Öcsém, ha holnap nem fosunk, akkor soha. Öcsém, ha ma nem szorok be, akkor soha. Digitál videó, mi? Jó sok ráment. Na mindegy. De stákoljája. Először megkenjük egy kis hurkával, előtte belecsöpögtettünk egy kis sütit. Aztán készen van. Akkor szépen tálaljuk. És voilà, kész. Ezt is csípős paprikával, illetve cseresznyi paprikával megspécizzük a kenyeret, mert ugye rá is ment. Aztán, amikor jól összefostjuk munkat a csípőstől, eszünk hozzá egy kis kolbászt, meg még egy kis hurkát, mert a hurka az jó. Ajánlom a bőrét lehúzni. Mert én most benyeltem azt is. De finom. Egészségű. De azt mutasd, hogy mi az. Kakaó. És amikor már taktunk nyálunk egybefolyt, akkor dicsérjük a receptet. Hogy körbeeszi a magát. Aha, kardon. Jaj, mindjárt fel, hogy ezek nem vagyunk ki. Jól szórakozok, vagy? Kész még egyet. Nem. Szerintem egyet még sütit. Van még egy hurkát. Most meghagyom neked. Elég volt, köszönöm. Szegény. Elvegyem már pofámba? Nem túl kemény. Jó ez. Tudok neked a paprikától könnyes a szemed, nekem a röhögést.
Két bajusz. Mi van már, bazd meg? Vége van. Miért nem köpted le? Próbáltam, csak mellé ment.